Mélyen tisztelt Hölgyeim és Uraim, drága magyar testvéreim, hallgatóink! 1945. február 28-án Dálnoki Miklós Béla hortista vezérkari ezredes Moszkva parancsára elhatározta, hogy bezuzat minden fasiszta, szovjet ellenes és antidemokratikus sajtóterméket. Ennek a történelmi ténynek talán nem is gondolnánk, hogy mekkora jelentősége van az elmúlt 60 esztendő és egyben az utóbbi 20 esztendő története szempontjából. Arról van szó ugyanis, hogy nem csak csonka 93 000 kilométerre zsugorított hazánk, hanem egyben szerte Európa, Nyugat-Európa és benne Kelet-Közép-Európa és leginkább Magyarország folyamatosan történelmi hazugságban él az elmúlt 60 esztendő folyamán, ugyanis megpróbáltak a média mogulok, megpróbáltak mindenáron bezúzni olyan sajtótermékeket, megpróbáltak elhallgattatni, nem is kis idézőjelben sikerrel olyan költőket, írókat, gondolkodókat, filozófusokat, teológusokat, a szellemnek olyan nagyjait, akik pontosan rámutattak arra, hogy valójában melyek voltak a 20. századi és egyben az egész egyetemes történelemnek az igazi vezérfonalai. Ennek a Dálnoki Miklós Béla által 1945. február 28-án foganatosított rendeletnek a következtében jelent meg 1945 nyarán a magyar miniszterelnökség sajtóosztálya megnevezéssel a fasiszta, szovjet ellenes antidemokratikus sajtótermékek első számú jegyzéke, melyet 3 jegyzék követett még másfél éven belül. A 4 jegyzékre közel 4700 sajtótermék került fel, és 3 év leforgása alatt az eddigi könyvészeti statisztikák szerint, melyekkel közel 15 éve foglalkozom, azt bizonyítják, hogy közel 10 millió példányban semmisültek meg olyan történelmi tanulmányok, műfajtól függetlenül szépirodalmi, filozófiai munkák egyaránt, melyek pontosan bemutatták a bolsevizmusnak a természetrajzát, bemutatták a cionista mozgalmaknak az igazi természetét és az egész világ békéjét veszélyeztető, sőt az egész világot megrontott trianoni, versailles, Saint-Germaini szerződésnek az igazi célkitűzéseit. Ennek a történelmi, azt kell mondjuk, hogy ezt nem is talán holokausztnak, hanem genocidiumnak kellene nevezni, genocide-nak, népírtásnak az eredményeként. Azt kell mondjuk, hogy nem csak az átlagos magyar tömegek, hanem az értelmiségnek nevezett réteg képviselői, tanárok, papok, lelkészek egyaránt azt kell mondjuk, hogy vákuumban éltek az elmúlt 60 esztendő során, tehát ha nem tudtak egy államot a történelemben fizikai erővel, nem feltétlenül szuperszónikus rakétákkal és atomtöltetű rakétákkal megsemmisíteni, akkor igenis a szellem fegyverével próbálták, csak egészen más fegyverekkel, mint amilyen fegyverekkel megpróbáltuk mi az egész Kárpát-Duna nagyhazát egykor attilai örökségünk révén meghódítani, vagyis azt kell mondjuk, hogy igenis tudati rombolás áldozataivá váltak embermilliók Magyarországon. Az idő mindenesetre nagyon behatárolt annak érdekében, hogy részletesebben mutasson be ennek a történelmi genocidiumnak a részleteit, de azért néhány példát a kutatási eredményeimnek és más kutatási eredményeknek a felhasználásával a téma jobb kifejtés érdekében mindenképpen el kell mondanom. Tehát arról van szó, hogy gyakorlatilag 1945 nyarától egészen 1948-ig a szociáldemokrata párt és a kommunista párt közötti frigy megkötéséig terjedően, tehát egy óriási szellemi írtás, hogy Magyarországon elég volt, hogyha valaki a tányérsapkás Károlyi Mihály vezényelte álkatonáknak a tevékenységét leleplezte, mint például Fekete István, aki a Zsellérek című regényében 3 oldalt írt róluk, ezért 1946-ban a regénye indexre került, épp úgy, mint a kiváló felvidéki premontrei papköltőnek, nevezetesen Mécs Lászlónak az összegyűjtött verses kötete, amiért egy finn leányka képet című versében megmerészelte írni, hogy 1939-től kezdve hogyan harcoltak hősiesen a finn katonák, miként később a magyar és a német honvédek, olasz honvédek is egyaránt a keleti vörös rém ellen. Vagyis ez azt jelenti, hogy nem kell feltétlenül valakinek hungaristának, nemzeti szocialistának, falangistának vagy úgymond fasisztának lenni ahhoz, hogy a műve indexistára kerüljön.
hogy mennyire nem, azt mutatja egy későbbi történet, az egész bolsevista és liberális cenzúrát meghatározó politikai akaratnak. Arról van szó, hogy 1948 után nem jelent meg már hivatalos könyvtiltó lista, jelent meg persze aztán 1952-ben egy jegyzék a népkönyvtári központok részére, mondván felsoroljuk azon művek jegyzékét, amiket nem ajánlunk ezekbe a könyvtárakba, vagy Kittenberger Kálmán, Csolnoki Jenő könyve is rákerültek, vagy Tamás Járon Ábel Amerikában, tehát az Ábel trilógia a harmadik része, mondván, hogy ugye ez pedig ugye az amerikai retrográd fasiszta imperializmusnak az érdekét szolgálja, a Benedek művei is ugyanígy indexre kerültek. Aztán 1953-ban megjelent Elavult könyvek jegyzéke címre egy 3 kötetes kiadvány, mondván, hogy a könyvtárból ki kell vonni az imperialista amerikai szemetet, épp úgy, mint a fasiszta magyar szemetet, tehát Vitéz Somogyvári Gyula és Gróf Cegei Vasalbert minden műve ekkor bezúzásra került így módon. Mégis azt kell mondjuk, hogy az 1948-as esztendőig megtörtént az, ami a világtörténelemben azt kell mondjuk, hogy korábban nem. Egyáltalán egész bizonyossággal mondhatjuk, hogy ilyen mértékű pusztítás és tiltás nem volt korábban, se az ókorban, sem a középkorban. 1945-től viszont volt, persze nem csak nálunk, hanem a megszállt Németországban is, ott mondjuk nem 4700 féle sajtóterméket tettek indexlistára, hanem közel 40 000-et, és ugye ennek a hatása ma is megtapasztalható a németség körében. Mindenesetre annyi tény, hogy 1948 után is működött a bolsevista és a liberális történelmhamisításnak az alapvető eszköze, a tiltás, a támogatásoknak a megvonása a viszonylagosan megtört nemzeti íróktól. Ennek jegyében például, ezt ma már kevesen tudják, hogy szinte alig azért kell ezeket az alapvető ismereteket mindenképpen elmondanunk, még a keveseknek, de akkor is, hogy 1948-tól egészen 1956-ig Madács Imrét jóformán nem is tanították. Vörösmarty versei sem jelentek meg, ugye Németh Lászlót is száműzték, és ennek jegyében azt kell mondjuk, hogy a klasszikus magyar szellemiségnek leginkább az újkori Európában ismert képviselői műfajtól függetlenül indexlistára kerültek, és ez a gyakorlat folyt aztán persze 1956 után is, például Kemény Zsigmond egészen az 1970-es évekig egyáltalán nem jelenhetett meg, és pedig azért, mert ugye az utódai között szerepel Báró Kemény Gábor, az utolsó törvényes magyar kormánynak, tehát a szálasi kormánynak a külügyminisztere. Most ebből egyértelműen következik az, tehát, hogy itt nem csupán az úgynevezett, ugye mai terminológia szerint szélsőjobboldalinak nevezett írókat, költőket, politikusokat, gondolkodókat próbálták teljesen száműzni, mint hogy a nevüket is teljesen elfeledtetni, hanem mindenkit, aki nem állt be a cionista, bolsevista hazugságpropagandának a gépezetébe. Ez pontosan összefüggött egyébként az úgynevezett Dimitrov doktrinával, amelynek az eredete az, 1952-ben Dimitrov összehívta az európai, főleg a kelet-közép-európai kommunista pártok vezető értekezletén annak képviselőit, és meghatározták, hogy hogyan kell küzdeni a fasiszta, rasszista, antiszemita, a kommunista ellenes szerzőkkel, politikusokkal, népekkel, népcsoportokkal szemben, és ekkor született meg az a bizonyos Molotov által is korábban támogatott, de inkább Dimitrov által képviselt doktrína, amelynek lényegéről ma alig lehet hallani, és ennek a lényeg az, hogy mindenki fasiszta, aki nem kommunista. Tehát gyakorlatilag aki nincs velünk, az ellenünk van, és hogyha minél jobban ellenünk van, nyilvánvalóan akkor annál jobban kell fokozni a jelzőket. Persze a nemzeti szocialista jelzőt nem fogadta el ez a kongresszus, mondván, mi szocialisták vagyunk, nemzetiek nem vagyunk, mondjuk azt, hogy nácim, ezt mindenki ki tudja ejteni. Most ezen persze lehet akár még mosolyogni is, pedig ez nagyon tragikus. Valójában arról van szó, hogy egy szómágia terjedt el 1952-től kezdve mondjuk kommunista olvasatban hivatalosan, de nem hivatalos olvasatban viszont már 1945-től, hiszen az említett 4 jegyzéknek a címében mi is szerepel? Fasiszta, szovjetellenes, antidemokratikus. Az antiszemita szó nincsen benne, pedig kódolva gyakorlatilag benne van, vagyis gyakorlatilag arról van szó, hogy azok, akik 1945-ben indexre tettek műveket, azok valójában az egész magyar népet, a magyar nép legjobb gondolkodóit, függetlenül attól, hogy melyik nemzeti jobboldali pártnak voltak
1920 és 45 között tagjai vagy nem, fasisztának, rasszistának, antiszemitának tekintették, és ilyen módon kiirtandónak. Ugye gondoljunk csak arra, ezeket a műveket bevonták. Most ezzel kapcsolatban rengeteg könyvészeti tanulmányból lehetne végül is adatokat idézni, annyi bizonyos, ezt nyugodt lelkismerete merem állítani, hogy bizony nem csak a világi könyvtárakat, hanem például a szerzetes rendeknek a könyvtárait is teljesen megnyírbálták. Tehát, hogyha valaki azon csodálkozna ma, hogy miért tudnak olyan keveset a hivatalosan képzett és végzett tanárok, miért nem ismerik mondjuk Szabó Dezsőt, Vasalbertet, és akkor a többi más ma már kevésbé idézett gondolkodókról nem is beszélünk, akkor ennek az oka alapvetően itt leledzik. Tehát gyakorlatilag egy cezúrát próbáltak nyitani 1945-ben, vagyis mindent eltörni, ami múltban volt. Tehát a tipikus marxista lózunk, és hogy minden eltörni, mi volt, mert a vallás a nép ópiuma, a nacionalizmus az egyenlő, ugye a népek nemzetek gyűlöletével, ugye nemzeti szocializmusról nem beszélhetünk, csak szocializmusról, azok pedig csak mi vagyunk kizárólag, és ez azt jelentette, a vallásüldözésről már nem is beszélve, hogy valójában itt 1945-ben sokkal nagyobb szellemi írtás kezdődött, mint bármikor a történelemben. Ennek a folyamatnak, tehát a részleteiről rengeteg fontos tényt árulnak el egyes történelmi tanulmányok. Annyi azonban bizonyos, hogy 1945-ben úgy tűnik, sajnálatos módon mindmáig kihatóan sikerült elérni egy olyan folyamatot, amit korábban nem. Gondolok arra, hogy például Bonaparte Napóleon annak idején megkérdezte külügyminiszterétől, Talleyrand hercegtől, hogy mit tegyek a magyarokkal. Ugye elfoglaltam Egyiptomot, ugye végig mentem Európán, de a magyarokkal nem tudok mit kezdeni, hogyan lehet vajon őket legyőzni? És azt mondta, megkérdezett, felség, azt kell elvenni a magyaroktól, és így kell őket megbüntetni, amire a leginkább büszkék. Mire a legbüszkébbek a magyarok? Dicső származásuk régiségére, hősi történelmükre, attilai örökségükre, tehát az ősi magyar történelemre, ezt kell elvenni, vagyis oly módon kell elvenni, hogy át kell írni az egész magyar történelmet, és úgy kell átírni, hogy arra már ne legyenek büszkék a magyarok. Olyan tudósokat kell megbízni a világban, akik mintegy deheroizálják a magyar történelmet, vagyis megszentségtelenítik hagyományokat, és ezt a történetet kell majdan oktatni. Na most Talleyrand herceg, vagy akárcsak Napóleon, azt kell mondjam, hogy egy gáláns lovag volt a bolsevistákhoz és a liberálisokhoz képest, de azt is hozzá kell tegyem, hogy 1825-ben Metternich hercegnek egyik leíratában egészen pontosan ugyanez a talleyrandi parancs áll, mégpedig oly módon, hogy a magyar őstörténelmet teljesen át kell írni, és ezáltal az egész magyar hagyományos történelmi tudatot nem csak föllazítani kell, hanem el kell venni a magyarságtól. Most az előadásunknak egy későbbi részében éppen a magyar őstörténet kapcsán majd rá fogunk mutatni arra, hogy valójában ez hogyan is történt meg, legalábbis dióhéjban összefoglalva a lényegen, mégis előjáróban, még mielőtt bemutatnám azt, hogy pontosan mely irányzatait az európai történelemnek próbálták a bolsevisták és a liberálisok meghamisítani, nem lehet elégszer felednünk egy kiváló székely magyar költőnknek a versét, azt a gondolatát, amely nem jelenik meg a mai oktatásban, és amely előadásom alaphangját is megadja. Bartis Ferencről van szó, aki egyik versében a Hozzászólás egy történelmi konferencián címűben a következőképpen fogalmazott. Azok diktálnak történelmet, akiknek nincsen történelmük. Történelem órára sereglenek a gólyák, gólyahír nélkül a tavaszban. Tavaszfosztásos ez a történelem. Történelmesdit játszanak a tavaszfosztogatók, s tőlünk lopnak maguknak történelmet.